Kellemes délutánt kívánok mindenkinek, ez az Andrews City Life szokásos szerdai tartalma, a szerdai szimulációk, ahol minden alkalommal egy-egy gazdasági szimulációs játékot játszunk. Jelen esetben egy 5 hete tartó sorozatnak a záró epizódját látjátok, ez a Matt Tower Tycoon, egy nagyon jó hangulatú toronyépítő játék, ahol az eddigi hetekben mindig egy-egy újabb csillagot szereztünk meg, most jött el annak a pillanata, hogy megszerezzük az 5. csillagot is. De hogy sikerül-e megépítenünk minden épületet, és sikerül-e fölépíteni 100 emeletesre a tornyot? Tartsatok velem, és már is kiderül. Jöhet akkor a csúcstámadás az 5. szint eléréséhez, az 5. csillag eléréséhez 800 presztist kell összegyűjtenünk, illetve 1600 látogatónak kell egyidejűleg lenni a toronyba, akkor már minden épület kioldható lesz. Annak érdekében, hogy minél többen jöjjenek ide, én most elkezdek tömegesen parkolókat építeni, illetve most már van ilyen is, hogy helikopter leszálló pálya, amit majd szintén mindjárt meg is építünk. Közben itt baj lesz az áramellátással, de ezt is mindjárt megoldjuk. Most talán már annyira nem erőltetném a napelemes történetet, hanem akkor jöjjenek ezek elektromos szekrények vagy boxok. Egy idő lesz, míg megépítik, de akkor még az express liftet azt ki lehet terjeszteni, és akkor még ide tervezek még egy metróállomást. Mutatom a helikopter leszálló pályát. Így néz ki. És így is tudnak majd jönni az emberek ide, meg hát egyébként elég látványos is. Nem olyan nagyon sok épület maradt már vissza. Mondjuk az is igaz, hogy egyre drágábbak. Van például ez a banquet szoba, vagy banquet hall. Ezt is le kéne valahova rakni. De mondjuk valami értelmes helyre. Az a baj, hogy eléggé sikerült majd beépítkezni, de mondjuk ide még el tud menni. Itt rögtön az Express Lift már jelezte, hogy neki problémája van azzal, hogy túl sokan használják. Viszont még akkor ezt meghosszabbítjuk, és akkor 18-19. szinten található ez a banquet szoba, vagy banketterem. Azt gondolom egyébként, hogy most már talán sokkal egyszerűbb lesz ezt az 1600-at elérni, mert most már rájöttem a nyitjára, hogy rengeteg parkolót kell építeni. Azok hozzák igazából az embereket. Elég jól néz ki. Ez a banquet szoba. Probléma az persze, hogy itt a két közepes apartmannak jó hangos lett a minden is. Szerintem még azt esetleg meg lehet próbálni, hogy ide valahogyan beépítkezni, csak ugye az a baj, hogyha egyszer már hidat építettél, akkor itt nem lehet tovább építeni, de itt még igen. És akkor annak érdekében, hogy ne legyen zsúfoltság, fölépítjük itt a szállodarész mellett az emeletet. Szerencsére közben a pénz is szépen jön. Itt van a 2-szeres express lift. Egyébként most már 3-szoros kapacitású liftet is lehet építeni. Az más kérdés, hogy az hova fog elférni. Illetve szeretnének egy uszodát is. És akkor ide jöhet be egy híd.
ami által akkor itt is tudnak majd a lifttel közlekedni. Nézzük ezt a 3-szoros kapacitású liftet, nem olcsó, és az, hogy hova fér el, az meg egy másik kérdés, nem nagyon fér el sehova konkrétan, mert hogy olyan sűrűn raktuk le ezeket, akkor ezt majd valahol magasabb részre kell rakni. Ami kell nekik, az egy uszoda, ez már magától meg lesz, az, hogy hányan tesznek látogatást az épületben, és az uszoda pedig jöhet ide. 17. és 18. szintre, és szerintem itt végig mindenfajta ilyen attrakciót fogok építeni, illetve kell egy szekus szoba is, mondjuk így ide a 16-ra. Most már elég brutál pénzeket lehet leakasztani. 39. szinttel pedig az óceán világ érhető el. Iszonyat drága amúgy, és a 39. szinttel egyébként azt hiszem, hogy 50. vagy 60. szintig lehet fejleszteni. Jöhet az, hogy a hotel szobák takarítása az hatékonyabb lesz azáltal, hogy megnövekszik a hatótávolsága ennek. Ez még idő lesz, amíg fölépítik mind a kettőt, de most már olyan látványosságok és attrakciók vannak, amelyek elvileg sok vendéget vonzanak, és még itt végig lehet építeni a parkolókat. Tegyük is ezt meg. Itt van ez a nagyméretű akvárium. Elég jól néz ki. Egy nagy irodát is szeretnének. Szerintem még ide a 20-ra pont elfér. Bár nem biztos, hogy örülni fognak a zaj miatt. Rendszeresen olyan 1200 körül van a látogatottság. Még 400 és 5 csillagosak vagyunk. Itt már új épület, ehhez már nem kell. Mindjárt megvan ez a küldetés is, amely majdnem 600 000 pénzt fog jelenteni. Na itt nagy a gond. Igen, mert ez egy annyira brutál hosszú lift, hogy itt nehéz bármit is csinálni, nehéz okosnak lenni, és nem is fog ide még egy elférni. Akkor következőt csináljuk, az egész megy a lecsóba, valamennyit vissza is kapunk, és rövidítjük ezt a liftet, méghozzá úgy, hogy megnézzük akkor, hogy a 3-szoros hogyan szuperál. Érdekes, csak innét lehet. Ott van valahol a lépcső. Aha, itt. Ezek itt mind kuka. Ennek azért már elég jó a kapacitása, mert 21. 3x7, amit elbír vinni. Itt is egy lépcső. Egyébként így megbújnak. Az ember figyel, észre lehet azért venni. Égyes van. Na, ez egy szép hosszú lift. A másodiktól indul, és följebb nem is építeni, meg lejjebb meg nem is lehet, de a lépcső miatt nem lehet, akkor a földszintig még legalább, hogyha tudjuk, akkor húzassuk ki, pedig nem engedi. Ja, az elsőig már meg van építve, nekem a földszintre kéne, oda nem engedi, itt a lépcső, de az pedig nem kéne, hogy akkora problémát okozzon. Na, így meglátjuk, ha ez sem működik, és nem, akkor... Ja, hogy nincs elég pénzem, úristen, ennyire kiköltekeztem. Hú, ez brutálka. Jó, mindegy, megvan az új szint, most már van elég pénzünk, sikerült idáig megépíteni.
a liftet. Most van egy szép 3-szoros liftünk, amely 28 emelet, és hirtelen ránk szakadt a Nemzeti Bank, mert 1 milla bejött, és ide pedig akkor lehet egy ilyen 2-szeres express liftet, vagy akár, hogyha nagyon akarom, akkor egyébként ezt itt lehetne folytatni, csak vajon akarom-e? Most akkor akarom. Aztán majd meglátjuk, hogy működik. Minden esetre ez így lassabb, ez a lift, viszont 3-szoros a kapacitása. De az biztos, hogy ide is kell majd. És sikerült kioldani az óriás kereket, amely ugyan 400 pénzbe kerül, de hát nagyon kis látványos. Ide föntre lehet rakni, hasonlóan a csillagvizsgálóhoz, de mondjuk csak ide fog elférni. De nem baj. Attól ez még elég kis pöpec, csak akkor tudjanak fölmenni ide. Sőt, akár még a lifttel is föl tudnak menni, de van lift mozgó lépcső, úgyhogy nem szabad panaszkodni emiatt. 40 darab presztízs pontot jelent, önmagában ez az egy épület. A 41. szinttel pedig legyen az, hogy kevesebb negatív esemény történik velünk. Megszüntettem itt az alaksorban a liftet, és ezeknek csinálok egy külön valamit, ami express lift lehet, sokkal hatékonyabban fog működni. Fölmegy a B2-es szintig, nem panaszkodnak, aki parkolni akar, és akkor itt mozgó lépcsővel pedig föl tudnak menni. És akkor innentől kezdve nincsen panaszkodás, illetve azért egyébként még van, mert itt a színházban rengetegen állnak sorban, de ezt mindjárt meg lehet oldani, és itt nem is tudunk létrehozni egy ilyen Skylab-it, csak akkor, hogyha ezeket a napelemeket innét eltakarítanám. Akarjam, vagy ne akarjam. Igazából lehet is, mert hogy akkor viszont vissza lehet ide rakni ezeket a napelemeket, mondjuk úgy egy 5 darabot, akkor ez itt marad 11 emeletes, úgy is szép magas, és akkor, hogyha ezek itt lekerülnek, akkor lehet tovább építeni a tornyot. Ezen a szinten már az a vicces, hogy mindig kicsit újra kell tervezni. A 41. szint, 5%-kal kevesebb esélye lesz, hogy fölmondják az albérletet. Ide pedig akkor jöhetnek a hidak. Csak ide nem fog elférni a rádiótorony miatt, de ide még igen. Pár szintenként. Ez pedig egy nagy lift, ez nagyon hosszú itt. Itt vannak a zombik. Hurrá! Ezzel most ki fog ürülni az épület, ideiglenesen. Egy színház. Ide a 23., 24-re mehet, és egy szekusszoba ide mellé mehet. Szinte teljesen kiürült az épület, és ez így is lesz, ameddig tart a zombi támadás. Egyetlen egy attrakció van, amit majd még ki lehet oldani, az a kápolna, de ahhoz már 5 csillag kell. És hát ezen kívül már igazából minden épületet kioldottunk. Jó, akkor most már csak rá kell menni az 5 csillagra, és akkor végeztünk is. Ami még, amíg tart a zombi támadás, addig ez nem lesz egy egyszerű feladat. Mindenki jó bezombult, most viszont már vége, és pöröghet ezerrel a dolog. Kaptunk új feladatokat is. A nagy apartmanokat ide a csendesebb részre tenném mindenképpen. Egy csillagvizsgáló is kéne, de majd csak akkor, hogyha lesz elég pénzünk. Na, ez már eléggé jó, 1400 környékén vagyunk. Még lehet egy kicsit a hotelszobát bővíteni, de csak óvatosan, persze. Mondjuk ilyen dupla szobák azok jöhetnek. 10. szint felett már el fog kelleni a mosószoba is. 42. szint, amelyek 230 000 pénzt kaptunk. 3%-kal csökkenjenek a
Fenntartási költségek. Még mire azt a mosószobát megépítik, az idő lesz, mert már akkora a torony, hogy egészen egyszerűen nehezen találnak oda a munkások. És az a vicces, hogy ennél még 3-szor akkorára lehet építeni, de hát már így is szinte átláthatatlan. Tehát át lehet látni, mert nagyjából azért jól elkülönül, hogy mi hol van, de azért mégis nem olyan egyszerű. Csak a parkolók, mert azzal nem lehet mellé lőni. Ezeket viszonylag gyorsabban föl is építik, meg közel vannak. Szeretnének egy új állatkertet, illetve egy új csillagvizsgálót. Teljes egészében beépítem, de most erre nem lesz pénzem, és majd ide még jöhetne egy metróállomás, akkor viszont ezt nem kellett volna itt elépíteni. Ezeket itt kipöckölöm. Jól jönnek az emberek. Most már 1400 fölötti látogatottságra számíthatunk. Ide építek egy liftet, de ezt már csak külön azoknak, akik autóval érkeznek. Hagyják itt szépen a pénzt, de hát fenntartási költsége is van a toronynak, nem is kevés. A hotelszobákból pedig annak ellenére, hogy elég sok van, alig van pénz. Itt van még probléma a zsúfoltsággal. Ezt megoldjuk. Amennyire tudjuk. A probléma az, hogy mind az állatkert, mind pedig a csillagvizsgáló igen drága mulatság lenne. Szerintem akkor építsünk inkább lakásokat. Most több pénz volt a hotelből. 15% az átlagos stressz szint, az már nem kevés. Ide erre a gyárkémény jellegű részre csak kicsi apartmanok férnek el. Jöhet még egy állatkert, és még egy szekusszoba. Ez miért ilyen koszos itt? Eléggé kicsi a mozgásterünk a pénz miatt, és nem is lehet kölcsönt fölvenni egyébként. Azért kibicnek semmi sem drága alapon, egy metróállomást még lerakok, és ezzel el is értük az új szintet, 43. szint. Csökkenjenek a renoválási költségek. És itt már gyakorlatilag egyébként ismétlődnek a lehetséges fejlesztések. Csak ha nem esne ennyit az eső, gyorsabban megvalósulnának a tervek. A csúcstámadás előtt következzék akkor most némi játékértékelés. Azt gondolom, hogy fontos lesz, és a továbbiakban majd ebben a szemléletben is fogom elkészíteni a különböző szerdai szimulációs játékokat, de akár a pénteki stratégiákat is, hogy értékeljük a játékot, hogy elmondjam róla a személyes véleményemet. Többen jelezték is egyébként, hogy hát jó, hogy ezekkel játszunk, de végülis mi a véleményem a MacTower Tycoonról. Nos, alapvetően ez egy nagyon jól játszható játék, chilles többségében. Nem éltük azt meg, hogy mondjuk kigyulladt volna a torony, de elvileg akár ez is lehetséges. Lehet, hogy egy picikét túlságosan könnyű is, abból a szempontból, hogy ezt nem lehet elveszíteni, viszont azért elég sok mindenre kell figyelni, és aki szereti ezeket a szervezős játékokat, ami akár már inkább logisztikai, mint sem építős játéknak fogható föl, természetesen a logisztikai játékok közül is inkább az egyszerűbb játékok közé sorolhatóak, mert vannak bonyolultabb logisztikai játékok is, majd lehet, hogy az egyik szerdai szimuláció alkalmával azt is be fogom mutatni.
de aki szereti az ilyen típusú játékokat, tökéletes választás lehet, simán el lehet tölteni vele egy estét, 4-5 óra alatt föl lehet építeni egy tornyot, nem 100 emelet magasságra, de mondjuk egy ilyen 20-30 emeletig mindenképpen. És aki pedig 100 emeletes toronyházat akar építeni, ami tényleg nagyon-nagyon látványos tud lenni és hatalmas, ott azért abba már egy 10 órányi munkát bele kell tenni. Ez az egyik része, hogy ez egyfelől jól használható játék, egyfelől jól lehet vele játszani. Másfelől, ami viszont nekem mindenképpen egy hátrányának mondható, az a menürendszer. Picit túl bonyolítottnak érzem, sok esetben előfordul, hogy még mindig nem találom, hogy mi hova tartozik. A piktogramok elég kifejezőek, de például bizonyos menüpontokat nyugodtan lehetne összevonni, az megkönnyítené az építkezést, tehát mondjuk egy 2-3 menüponttal simán lehetne kevesebb itt lent az építkezés fülön. Például, hogyha ezeket a lábbikat nézzük, meg a kiszolgáló létesítményeket, ezeket simán össze lehetne vonni, vagy a lábbikat és a lépcsőket is. És ami a probléma, hogy egy idő után eléggé sematikussá válik, tehát már csak építkezni kell, egyre följebb és mindenből többet kell építeni. Egészen biztos, hogy jó lett volna, hogyha mondjuk jobban kidolgozzák akár a zombi támadást, akár a földrengést, mint esemény, tehát hogyha tudnánk is valamit tevőlegesen tenni azért, hogy mondjuk az ne következzen be. Sajnos úgy tűnik, hogy ez várat magára, és nem is biztos, hogy már ezt a játékot fejleszteni fogják, mert 2020 környékén megjelent, és azóta komolyabb fejlesztést nem kapott a game. Minden esetre én azt mondom, hogy amúgy viszont eléggé sok épület van benne, ez eléggé jó, mindenképpen pozitív. Lehet, hogy még lehetne többfajta épületet beletenni, bár igazából most így hirtelen nincsen ötletem, hogy mit lehetne még egy toronyházba belepakolni, de biztos, hogy lehet mindent fokozni, illetve lehet még itt is valamilyen újabb épületet vagy szobát belerakni ebbe a felhőkarcolóba. Jelenleg már tényleg nem fejlesztük a játékot, 2020. január 14-én jött ki, most pontosan utána néztem, és 78%-os értékeléssel rendelkezik, ami a nagyon pozitív kategóriát jelenti, ez azt gondolom, hogy 386 felhasználói visszajelzés alapján egyáltalán nem rossz eredmény. A játéknak mind a fejlesztője, mind pedig a kiadója az Egg Code cég, akiknek ez volt a második játékuk, ezt megelőzően a Mad Games Tycoon adták ki, és ezt követően pedig a még nagyobb sikerű és összetettebb Mad Games Tycoon 2-t, amelyről mindjárt beszélni fogok, de először nézzük azt, hogy ennek a játéknak kik a konkurenciái. Mindenképpen azt kell, hogy mondjam, hogy olyan nagyon sok toronyépítős játék nincsen, de van egy, a Project High Rise nevezetű játék, amelyben szintén tornyot kell építeni, de az építés az valamennyivel bonyolultabb, és inkább ez a régiesebb, klasszikusabb toronyház, amit fel kell építenünk, ennek megfelelően a zenéje is egy kicsit lassabb, komótosabb, és a régebbi századfordulós időszakra tekint vissza, valamint van egy új játék, ezek különböző kiadótól vannak, a New Tower, amit én megvettem, és még most tanulmányozok, majd valószínűleg, hogy ebből is lesz gameplay. Itt annyival bonyolították meg a toronyépítést, hogy újság szerkesztőséget kell az adott toronyházba fölépíteni. Ugye Pulitzer óta tudjuk azt, hogy
az igazán nagy szerkesztőségek ilyen nagy felhőkarcolókban laknak. Egyébként Pulitzerről jut eszembe, hogyha kell valakit nevezni, aki bosszúálló volt, na akkor az Pulitzer volt, nem vették föl a szerkesztőséghez, ő ugye megalapította önállóan a saját vállalkozását, iszonyatosan gazdag lett, majd bement ugyanahoz a szerkesztőséghez, megvette az épületet, és azzal a lendülettel rúgta ki az igazgatót, szóval nagyon szép kis skorpiós bosszúálló analógia, bár nem tudom, hogy Pulitzernek vajon skorpió volt-e a jegye, de mindenképpen ez egy érdekes mozzanata volt az újságírás történetének. Aztán nem mellesleg, ugye a végén még díjat is alapítottak a nevére, tehát mindenképpen az amerikai újságírás történetében is nyomot sikerült hagyni ennek a nagyon gazdag embernek, de hát a gazdag emberek híres vagy hírhedt formában, mint tudjuk, azért Amerikában nyomot tudnak hagyni, akár még az amerikai elnökségig is el tudnak jutni. Reméljük, mindez csak egyszer történt meg, zárójel bezárva. Térjünk most akkor vissza a játékhoz, kövezzük tovább az utat, építsük tovább a tornyot a csúcstámadás felé, érjük el az 5 csillagot. Lassan már csak az a baj, hogy nem marad épületrész, ahol föl tudna építkezni az ember. Ugye ezt itt lehet tovább építeni, az egy dolog, de ugye ezek csak ilyen vékonyan fognak megjelenni, bár lehet, hogy egy idő után megint lehetne egyesíteni ezt a kettőt, de nem engedi. Úgyhogy erre vigyázni kell a nagy kreatívkodásba, hogy az ember mit tesz meg, mit nem tesz meg, mert itt se például engedi, itt egy elég komoly luk van, ha csak nem azt csináljuk, hogy itt ezeket eltöröljük, csak hát ugye annak is megvan a maga hátránya. Mindenesetre ez már itt az 50. szint fölött van, és akkor egyelőre fölépítem itt is az 50. szint fölé. Az épületet. Amiről még mindenképpen akartam beszélni, ennek a játéknak nem is igazából a kis testvéréről, hanem inkább a nagy testvéről, a Mad Games Tycoon 2-ről, amely 2023-ban jelent meg, és ott pedig egy játékfejlesztő céget kell létrehoznunk. Ez egy nagyon izgalmas játék, jóval változatosabb, mint a Mad Tower Tycoon. Én már párszor be is buktam, akkor persze még nem készítettem gameplayt róla, de most már egyre inkább képbe jövök, úgy érzem, hogy milyen játékokat kell fejleszteni, hogyan lehet jó játékokat fejleszteni, és gyakorlatilag az egész játékfejlesztés időszakát a 80-as évektől kezdve a 2020-as évekig nyomon követi. Itt nem toronyházat, hanem sokkal inkább irodát kell építenünk, és ott kell minél nagyobbra és jövedelmezőbbé fejleszteni ezt a vállalkozást. Itt már vannak konkurensek is, és természetesen az anyagi korlát is jóval szűkebb. Egyszerűbben fogalmazva, ebben a játékban, vagyis a Mad Games Tycoon 2-ben akár tönkre is lehet menni. A jövő héten azonban nem ezt a játékot fogjátok látni, hanem találtam egy új, izgalmas játékot, amely hasonló, mint a Tavern Master, de nem ugyanaz, és más kiadó is fejlesztette, úgyhogy ezt fogom majd jövő héttől kezdve prezentálni. Most pedig akkor érjük el végre az 5 csillagot. És sikerült.
5 csillagos felhőkarcoló, amellyel kioldottuk a 3-as express liftet, illetve a kápolnát. A kápolnát azt én még megépítem, ha lehetne, de azt csak a 100. emeletre lehet megépíteni. De ebből nem csinálunk problémát. Ha már idáig eljutottunk, akkor csapassuk. Ehhez pedig egy külön lift is dukál, méghozzá egy 3-szoros express lift, amely a 32. emelettől indul, és egészen föl fog érni a 100-ig. Habár a korábbiakban már több tornyot építettem, azonban most először fordult elő, hogy a 100-ig sikerült fölépíteni a tornyot, sőt az is először fordul elő, hogy egyáltalán a 60. emeletig fölépítettem a tornyot. Ezt jelezte, hogy rögtön több Steam Achievementet is sikerült kioldani, és valóban ezt a játékot egészen a 100. emeletig lehet játszani, az már tényleg egy monumentális, brutális, mega giga toronynak számít. Idáig azonban nem gondolom, hogy akár érdekes lenne a játék gameplay szempontjából, ugyanakkor, ahogyan mondtam, nagyon jól el lehet lenni ezzel a játékkal, jöhet is a kápolna, ez pedig egy 3 szintes épület, amelyből csak egyetlen egyet lehet építeni, és csak a toronynak a legtetejére. Az biztos, hogy ezt eléggé lassan fogják megépíteni, mert hát mire ide a 100-ig fölérnek, az el fog tartani egy ideig, ugyanakkor, mivel most más építésre nem adtam ki parancsot, ezért lehet, hogy talán hamarosan már láthatjuk teljes pompájában a kápolnát, azt még mindenképpen meg akarom várni, mert még én sem láttam, hogy hogyan is néz ki ez az épület. Magát a játékot pedig 15 euróért lehet jelenleg beszerezni a Steamen, de valószínűleg érdemes vele várni egy leárazást, amikor fél áron, vagy akár negyed áron is megkaphatjátok a Mad Tower Tycoon-t. Lejjebb görgetek, nézem, hogyan állnak a munkások. Most már egészen jól állunk, nem is fognak ezek minden emeletet megépíteni, hanem mehetnek nyugodtan a kápolna megépítéséhez. Szerintem teljesen random építik egyébként ezeket az emeleteket. És akkor most végre meg fogja építeni nekünk ezt a kápolnát is. Nem hiába mondják, hogy a házasságok az égben köttetnek. És tényleg. Mindenkinek köszönöm szépen a figyelmet, ez volt a mai szerdai szimulációk, és ez volt a Mad Tower Tycoon bemutatása 5 részletben. Egy kicsit gyönyörködjünk ebben a kápolnában, remélhetőleg, hogy sok házasság fog köttetődni itt. Kellemes hetet kívánok mindenkinek,
Pénteken az Age of Mythology újabb részével jövök, hétfőn ismét City Skylines, szerdán pedig egy új gazdasági szimulációs játékkal folytatjuk. Sziasztok!